még kutakodjak te házadban? Hát nem az enyém a ház, hanem apám, igen, légy szíves, mert ennél több pénz szokott itt lenni. Szerinted mennyire fog örülni a jár? Ezért? Hát a szállással adódott tegnap egy kis gond. Kiderült, hogy az még sincs. Mi az, hogy nincs, és akkor ezt miért nem tegnap közöltétek velem? Nagyon mérges vagyok rád. Azt hittem benned bízhatok. Kár volt, hiba volt téged megcsókolni, érted? Hiba volt. Mit szólnál például, hogyha nekem is táncolnál? Fizetős az Oli. Privát táncra gondolsz? Aha, egy olyan táncot szeretem. Hello, jó segíthetek estét. Valamiben? Igen, szállást keresnénk éjszakára. Hát akkor azt hiszem nem tudok segíteni. Ember, fizetünk érte, van nálunk pénz. Laura, kislányom, csörög a telefonod, nem veszed fel? Kislányom, hát egyfolytában csörög a telefonod, nem veszed fel? Ja, az Ádám hívogat, ennyire szerelmes vagy ebbe a fiúba, vagy? Most mi van, hogy néz ki a szobád is, de komolyan itt? Jaj, pizzás dobos, zsebkendők szól a széjed, jaj. Nem vagyok belé szerelmes, csak... Mi baj van, mondjad. Fotter, hát... velem. Nem érted? De értem. Vagy ez te is tudod, nem? Tudom, jó, nekem se volt egyszerű anyáddal, de most itt csörög egyfolytában. Nem idegesít? Valamit csinálj. De idegesít. Ne hívogasson már. Minek hívogat? Tudod, hogy milyenek a srácok, érted? Itt a nyár most, tök jó idő van, a Balatonon vagyunk. Nem akarsz itt kicsit kimozdulni? Medence, valami? Nem csinálunk valamit? Ha... Megfogadtam, hogy nem fogok ebbe tönkre menni, de nehéz így elfelejteni Ádámot, hogy óránként 500-szor hív. Ahogy legalább egy kicsit pakolj össze, vagy valami... Egyedül hagyjalak, vagy mit szeretném? Mi lenne jó? Egy pizza. Jó, egy pizza. De most tényleg vegy már, hogy beszéltek, hogy nem valami becsukjam... Nem veszem fel, Fatel, léci, hagyjál! Becsukjam az ajtót. Igen, egyedül kellett. Akarsz lenni? Igen. Kicsit izé, csillapítsátok le a vizet, légy szíves, mert ez nem... Mindjárt még egy csillapítsátok! Na, ez mi? Na, vidd innen ezt a szigetet! Figyelj! Vízre kereszted? Gyere, fogd meg valaki, hogy nem segít, nem fogod már! Zoli, gyere! Fogd már meg! Várjál, segítek! Gyere, fogd már meg! Na, fújtni! De várj, nem szóltál a krokodilnak, hogy tegyél! Úgy van, gyerekek, nagyon nagy dolog! Mi az, hogy nem? Kicsit egyetek! Várjál! Parázsol, Zolika! Na, ennyi! Rá ne ugorja kajára! Jövök be én is a vízbe, óvatosan, hopp! Mint nagymamám. Na, de egyébként apám mekkora forma, nem? Hogy így megengedte, hogy itt legyünk. Királyság. Kicsit elbulizzunk, stb. Nagyon nagy király az öreg. Pater, ezt honnan a hűtőből? Mi az, hogy hűtőből? Hát szerinted a pékáról a hűtőből van, Zoli? De nem ez gáz, hogyha megesszük a hűtőt? Miért? Akkor, ha megettük, akkor majd rendelünk kaját, Zoli. De tesó, nincs pénzünk. No money, no honey. Jó van, akkor majd elintézzük, mindig elintézzük, most is elfogjuk, ezután is. Nekem tök mindegy, de maradjunk itt örökre. Erről a helyről soha többé nem szeretnék elmenni. A rengeteg lakóautózás után, hát el is felejtettem, hogy milyen érzés kinyújtott lábbal aludni. Lök meg! Gyere! Hű, a kaja! Szuper, megérkeztünk, és akkor most? Hol a szállás? Hát a szállással adódott tegnap egy kis gond. Mekkora gond már megint? Hát kiderült, hogy az még sincs. Mi? Ne izgulj, ne vágj ilyen arcot, kérlek. De mi az, hogy nincs, és akkor ezt miért nem tegnap közöltétek velem?
Mert tudtam, hogy akkor úgyse jössz el. Hát de nyilvánvaló, most itt vagyunk a puszta közepén, semmi közepén, a Balatont nem is látom. A Balaton akkor... egy kicsit arrébb van, de ne izgulj. Arrébb? Mennyire arrébb? Jó, mi lesz a terv? Szerintem legyen az csajok első körbe, hogy stoppolunk. Nem, nem, nem stoppolunk. Miért nem szeretnél? Tök mert jó. Nem ülök be idegen emberhez. Jó, nem kell ezért túl dramatizálni. Megyünk, stoppolunk, odaérünk, nem fognak megölni. De és utána szállással akkor mi lesz? Ez a két lány nem normális, a szállással még azt se tudom, hogy mi lesz. Petra ismét megbízhatatlan volt, Luca pedig naivan követi, mint mindig. Feltaláljuk magunkat, megoldom, mint mindig. Igen, mint mindig. Igen, azt ismerem, amikor te megoldod a dolgokat. Aha. Jaj, miért vagy ilyen negatív? Jó, figyelj, nyugodj meg, megyünk, stoppolunk, jó lesz. Jó. Fiatalok vagyunk, megoldjuk. Jó reggel! Szia! Jó reggeli! Műzli! Megint? Uh-huh. Mi van veletek? Mi van? Hát, a gyászos hangulat van. Csak kapirgáltok. Egyél már valamit, Sevi. Azt csinálom. Mi történt? Megbeszéltük Sebivel, hogy barátok vagyunk. Ja, barátok, értem. Hát, mert ketten vagyunk barátai a Sebinek. Kérsz valamit a hűtőből? Kérsz valamit. De figyelj, álljunk úgy hozzá az egészet, hogy együtt mehetünk bulizni, együtt csinálunk mindent. Épp fel akar dobni, csak mondom. Rezeg a telefonom, ami azt jelenti, hogy van egy pasi a környéken, akivel megismerkedhetnék és elmehetnénk bulizni ma este például. Vagy valamit. Te hallod, 5 percig nem tudsz meglenni a kis meccseid nélkül? Nézd meg, leraktam. Itt van, leraktam. Ó, csoda történt. Kérsz valamit a hűtőből? Nem. Jó, akkor leülök enni. Jó. Ne legyél ilyen. Ma megyünk és bulizunk magunkat. Aha, okay. Én meg elmegyek fogatmosni. Nem tudok egyik kapcsolatból a másikba ugrani, ezt Sebi igazán megérthetné. Én megértem, hogy rosszul esett neki ezt végighallgatnia, de igazán megérthetne engem is. Végre szingli vagy, végre. Annyira ötlet, végre nem egyedül kell ezt az egészet csinálni. Igazad van, ez komoly feladat, igen. Igen. Most mondd azt, hogy nem örülsz. Nem vagy éhes? Ja. Négy, húzod! Jó, tényleg! Föl! Tele! Fönt is! Megy ez neked! Csak én! Tele! Hello! Hey! Szele! Paulo, hát mi van vele? Mit csinálsz itt? Hát nem hiszem el, hát mit keres fel? Akkor láttalak, hát, mikor oda rókáztál egy nagyot. Nem hiszem el, te komolyan itt vagy, és így... Szevasz! Kiskertészed van? Ezer meg egy év. Hello. Fiam, Tomi. Ezer éve. Emlékszel még, amikor pengettük a hulukát? Ez, ahogy emlékszem, kis kurútja. Van egy lányod is, nem úgy emlékszem. Hát itt van Laura is, igen, mert szerelmi bánata van. De mondtam, hogy egy-két nap aztán fiatalság, kurancság. Mi is kinőttük, amikor voltál. Hát nem hiszem el, és most akkor mi a terved? Jöttél, és akkor maradsz, vagy? Maradnék. Te kicsit. Balaton, nyár, jó idő. De jó nézel ki, hát itt vagy te is. Ezer éve. Örülök neked. Hát figyelj, akkor a legjobb szobát adom neked. Persze, természetesen nem fizetsz egy forintot sem. Becsinál, a vendégem vagy apám, hát most hallod? Hát köszönöm szépen! Azonnal a tegurítmus egy gyere! Na, Paulo bácsi, mi van? Elfogyott Pesten a pia? Itt fog jönni a fene egészen őszig. Ingyen! Index el, index el, húzd lejjebb a bőröndöt. Hello. Három. Három. Hello. Hello, sziasztok. Hello. Mit csináltok? Mit csináltok? Itt a fuvarunk. De ne. Ja, még nem biztos. Erre mentek. Mi a partra szeretnénk strandolni, csobbanni. Sziasztok. Szia. Szia. Gege. Petra. Szia. Gege. Szia. Petra. Szia. Luta.
Márti, szavaz. Yeah. Bocsi. Szia, Márti. Szia, Niki. Szia, Gege. Szia. Szóval mi is a partra megyünk. Akkor akár együtt is jól érezhetnénk magunkat. De egyébként mi megoldjuk, lejutunk. Nehogy baj, nem viszünk, nem viszünk. Elvigyeltek szépen, de nem baj. A van két csomagunk. Oh, akkor Léci mutatná egy igazolványt, vagy valamit, mert... Most ez vicc? Nem. Komoly. Normális? Most szórakozol? Hát, nem. Szerinted jobb csinálni? Most komolyan gondolod? Nem ülök be addig, amíg nem mutat valami igazolványt. Mutass már neki valamit. Te tényleg nem vagy normális. De beülnétek így? Így jó? Hát én igen, én be is ültem. Hello? Gag, nincs majd egy család. Várjál, tesó. Hello, szia. Hello. Te félsz? Nem. Hát ilyen aggódó stílus. Jó, régóta menjünk. Ne forrázzál, de jól látni? Ezek tök helyes, persze. Rendes srácok, semmi gond nem lesz. Nyugi, vigyázzok rá. Már régen is tudtad, hogy milyen egy b***letet kötni. Na, de... Kávé, gyerekek, most ne féltékenykedjetek már, hogy ennyi idősen is jobban néztem ki, mint ti ketten összeadva, érted most? Tehát jó, most honnan szeretni a pénz? Honnan legyen pénz? Ezt beszéljük meg. Zonát van? Nincs. Csak majd Dorian nem is teszteli túl ezt a dolgot. Ne nyúlja semmi, ez már nem tudod, minek a tájirányítója. Mert hogy mi folyt rá, ugye, Dorikám? Mi? Na, Dorian, mi hogy legyen pénzünk? Semmi. Hogy mit már? Nézel így rám, Zoli? Hát ugye, mindig, az én ötleteim az... De mindig én találok ki minden, most akkor itt vagytok ketten, ti vagytok a nagy maestrók, akkor ketten azt adjatok össze valamit, aztán akkor lesz az. Jó, adjuk el a... Mi van? Mi van? Mondjad, mit adjunk el? Mit tudom én? Hát a zene az kell. Tehát most tévé, nem úgyse tévézünk. Adjuk el, azt sem tudjuk, hogy mit adjunk el. Tehát ez ott a nagy ötletet, hogy innen majd eladunk valamit, de még azt sem tudom. Azt mondtad, legyen ötletem, mi a te ötleted? Hm? A gyerekek, komolyan állandóan nekem kell kitalálni ezeket a dolgokat, és állandóan én mentem meg a társaságot mindig mindentől, tehát ez... Hát akkor most is fölgj, és fölgj, aztán dobjál fel valami ötletet. Ez így lesz, ezt most én így fogom csinálni, szépen. Mit keresel? Hát semmi, mindig apám hagy itt egy kis dugi pénzt, mivel ugyebár ez itt az üdülőkecó, hogyha valaki nyaralás közben kicsit mínuszba rakja magát, ez akkor egy nagy pénz. Ez mi van nálad? Hallod? Most mit Hát semmi, csak akkor megérültem, hogy van. Kristóf megérte a pénz szagát. Megérezte, az biztos, nagyon nagy farkas vagy Krisi. Na. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 100, az elég, nem? Ez hogy 100. Mi az, hogy 100? Miért 100? Nem 500 forintot találtál a fiókba, hülye gyerek. Hát én látom, mert a kezemben van Zoli. De gyerekek, kicsit nézelődjünk szét itt a konyhába, létszős, mert most komolyan apám elhulizta a pénzt. A konyhába? Hát igen, pár fiókba, hogy valami létszős. Most én kutakodjak te házadban? Hát nem az enyém a ház, hanem apám, igen, létszős, mert ennél több pénz szokott itt lenni. Szerinted mennyire fog örülni, hogy elvitt a pénzét? Hallod, Dorian? Ez ezért van itt. Pár van. Mindegy, hagyjuk. Jó helyen van ez ide. Aj, gyerekek, ez jó. Figyelj, itt nincsen sehol lóvé, elég lesz nekünk ez a 100 ezer forint. Jó. Majd beosztjuk, jó? Jó, ja, több jól lesz beosztani. Hello, Tomi! Szia, Tomikám, egy kicsit hagymálba. Ja, bocsánat, elnézést. Hát csak egy pár szót, mert a múltkor is tudod, elég kellemetlen volt a szituáció, mert hát na, elnézést akarok tőled kérni, mert egy kicsit ideges lettem a végére, mert hát ezért már ott volt az a kínos helyzet, ugye négyen, aztán hát én azt láttam, hogy egy kicsit a Renit, mintha túl bizalmasan kezelted volna. Mackó, azért teljesen ártatlan volt, te kérted ezt tőle, nem? Ambrus bácsi, igen, ez volt a szerepel. Renikém, te légy szíves, menjél be egy kicsit, hadd rendezzem el én ezt a Tomival, jó? Na, hát Ambrus bácsám kérte, hogy játszom el, hogy a barátom, most jó, hogy játszottam volna? Ügyes voltál, Tomik, azért voltam, elnézést kérek, de egy kicsit ideges voltam a végére, mert hát ugye azért csak az én barátnőm a Reni,
Jó, hát kicsit elég rosszul esett, nem, bocsánat. Tényleg rosszul esett, hogy lehető legjobbat próbálom csinálni, meg eljátszom ezt a szerepet, és akkor ezt kapom érte. Na, sikerült is, Tamikám, rendben is vagyunk, ezért is mondtam, hogy elnézést kérem, nincs ezzel semmi baj, jó, úton van a dolog. Na, haladunk. Akkor mi legyen a legközelebb? Legyen az, mert elmehetnénk moziban, nem vagy fagyizni. Persze, hát hogy ne. Na, és mondjuk csókolózhatnánk a... Na, Tomikám, azért mindennek van határa, azért azt azért nem, így jó. Köszönöm. Szia! Minden jót! Szerinted? Éppen nevetek amúgy, szóval mindig azt látod az applikációból, hogy mennyire jó pasik vannak a környéken. Van ez néha fordítva is, szóval nézd meg ezt! Hogy rakadsz fel magáról ilyen képet? Azt gondolod, hogy emiatt majd akadni fognak rá csinálni? Olyan, mint a börtönből jött van. Olyan ilyen csávok vannak ezen. Ilyenek is, de nagyon jó. Minek hoztad be a telefonodat? Hát mindenhol vadászik. Nem, nem, nem értem most. Hogyha balra húzod, akkor nem. Ha jobbra húzod, ne akkor igen. De hát ez is hogy néz ki? Milyen de tök feje van? Figyelj, ló. Mit keres a képen egy ló? Nem. Miért amúgy ez cuki? Nem, most elhúztad, ez tök cuki volt. Ő a cuki. Na, ő egy jó. Á, elhúztam, majd ha ír, akkor... Majd ez nektek miért jó, hogy fikáztok mindenkit? Szerinted vele simán napokig ott lennék az ágyban. Figyelni rám egy kicsit? Már kicsit különbözik az illésük, hál' Isten. Lányok, én is itt vagyok. Jobbra vagy balra vezess. Van az igen. Jó, balra, tudjak, balra, nem. Jó, ja, ez csak ez nem fér! Ez nagyon jó! Úristen! Tibi, nem vár, légy szíves! Még mielőtt megölsz. Menj is! Jó, szia! Szia! Hát, ez nagyon vicces volt! Köszönöm szépen! A következő amit találatos lesz. Ja, mesélj, mi a baj? Látom, Orci baj. Nem, minden tökéletes. Nagyon jól érzem magam. De... Nagyon, hidd el. Tényleg jó. Jó, most a telefon. Jó, leraktam a telefon. Mi a baj? Köszönöm szépen. Mesélj már, légy szíves, mert érzem alapjáraton a feszültséget, mikor még nem jöttünk ide be akkor. Itt jól el vagytok, nyomkodjátok a telefonodat, mert hát ugye nagyon jó dolog behozni a baláthatom közepére a telefonodat. Nyugodj már meg! 5 percet foglalkoztunk az applikációval, megmutattam neki, hogy hogyan működik, most már ugye használjam egy Cingli, és ennyi. Lenne egy kérésem. Van. Szeretném őt meglepni. Ez egy ilyen baráti meglepi vagy... Aha. Gondolj, amit szeretnél, én még szeretném őt meglepni, jó? Mint a dolgod, igen, mit kell róla tudnom? Mit tegyek érted? Annyit, hogyha kérdezi, hogy hova megyek, akkor mondd azt, hogy visszamentem a menhelyre. Jó. Jó? Uh-huh. Most körülbelül, hogyha tudod, hogy mennyi az idő, nem sokára elindulok, és onnantól kezdve egy 3 óra múlva küld vissza, légy a szállásra, jó? Jó. Oké. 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 Nagyon intim lesz, szóval ne menjek haza? Figyelj. Vagy hazamehetek? Nem. Én annak örülnék, hogyha most egy kicsit kettesbe le tudnék ülni vele beszélgetni. Semmi, te nem, csak egy ilyen baráti, jó? Semmi több, megképzelve a többet. Próbálom megígérni, hogy ezt így be tudom szartani. Oké. Figyelj, meg lesz volna. Bízhatok benned? Bízhatsz bennem. Minden oké. Biztos? Biztos. És amúgy jól megy? Hát figyelj, fogjuk rá, megmondom őszintén. Ne foglaljak azért szobát. Na, dehogy is, de te hogy foglalnál szobát, hallod? De mikor voltam, te álltál mellettem. Te húztál ki mindenből, érted, amikor az asszony elhagyott. Csak te voltál ott. Természetes. És figyelj, hát vannak vendégeim. Együtt ültünk. Most egy vendégem van itt a szomszédnak a csaja. Ide berakta a felesége elől, és akkor itt elhetegeti, úgyhogy most egyelőre ő. Úgyhogy nem zavar, dehogy zavarsz. Örülök, hogy itt vagy. Hát én is. Igyekszem. Amit hallottam, jöttem egy a régi idők emlékére. Így van, egészségedre. Sziasztok! Jó napot! Üdvözlöm! A tulajdonost keresni, nem tudom, hogy láttátok-e valamerre. Élenék. Szervusz. Bocsásson, ne haragudj, csak hát meleg van és épp így medencézünk. Szervusz. Szia, Vera. Gábor, Szeléni. Hello. Szobát szeretnék, nem tudom, hogy van-e még szobát. Természetesen, hogyne, lesz szobánk így, és milyen szobára gondoltál, vagy... Hát valami nyugisabbra, de egyébként nincs elképzelés, mert nincs itt kiadó szoba, mert sehol. Egyébként segíthetek? Ja, igen, látom, azt megköszönöm. Hogyne, akkor mutatom, jó? Van egy kulcs, és akkor megosztom a... Köszönöm. Jövünk vissza, valami, várjál meg. Remélem is.